Technológiai fejlesztést hajtott végre Allareo Kft. A 20 éves múltra visszatekintő Sátoraljaújhely székhelyi cég egyik fő profilja a minősített kavicsbetongyártás. A gazdasági operatív program mikro, kis és középvállalkozások technológiai fejlesztése című pályázaton elnyert támogatás segítségével új, nagy teljesítményű, számítógép vezérelt betonkeverőt állított üzembe 2011 tavaszán a Kft. Ezen a pályázaton sikerült nyernünk egy 19.629.000-es összeget, ami az új betonkeverőnek a 40%-át tette ki értékben. Emellett persze a úgymond a perifériás infrastruktúrás kiegészítések is megtörténtek, a csőfektetés, a régének az elbontása, a kábelfektetések, ami összköltségben közel 60 milliót eredményezett. Ez a pályázat előtt kettő új munkahelyteremtés is, ami szintén megtörtént. Az új eszköznek köszönhetően a cég ki tudja elégíteni a hazai és külföldi megrendelők uniós szabvány szerinti igényeit a szigorú környezetvédelmi előírások megtartása mellett. A régi betonkeverőnk az több mint 30 éves volt, teljesen elavult volt, mennyiségi mutatói azok nem adták azt a lehetőséget, hogy bármilyen nagyobb építési munkához tudjunk pályázni, ezért szükség volt egy új betonkeverőre. Ez az új betonkeverő, ez már mennyiségben is, minőségben is több és jobb minőségű beton tud keverni. Ez a régióban az egyetlen olyan keverő, ami ezeket a minőség és mennyiségi feltételeket tudja. Óránként ez a keverőgép 60 köbmétert tud teljesíteni, és minőségben hangsúlyozom, hogy jobb, mint ami bármelyik környékünkön lévő betonkeverőgép. A Sátoraljaújhely régió mellett a cég határon túli szlovákiai partnerekkel is rendelkezik. Ott teljesen más szabványt írnak elő, de pozsonyi egyeztetéseink voltak, és mindenképpen a szlovák szabványoknak is szeretnénk megfelelni. Ennek jelenleg folyik a megvalósítása. Egy hónapon belül úgy gondolom, hogy Szlovákiában is tudunk minősített betont szállítani az ottani szabványnak megfelelően. A Kft. Telephelyén hamarosabb újabb fejlesztés kezdődik meg, több mint 300 millió forint értékben, mely a telephely teljes rekonstrukcióját öleli majd fel.